Hopp, szegény feleje, víz alatt van az eleje! Víz alatt van! Ugor ki, asszonya! Hát elmerültetek teljesen, more! Jó, de jó, nem mentünk be! Badi a kocsiról, szedte a kocsit! Ez mi lenne, ha mély lenne? Azt viszem, videózom valaki! Vigyázz, hogy szolassak! Videó! Azt mondja, nem még! Az volt a baj, geci, hogy a levegőben volt a kerek, az megfullad. Menj be valameddig! Az elejére ült fel a kerek. Meg a csörlőt ki kéne most engedni a kezébe, nem? Meg bele kell tenni a távirányítót. Meg a távirányítót is bele. Janko, mondj valamit a nézőközönségnek! Nem tudok hozzászólni. Ez már nem fog beindulni, az a baj. Hát az nem volt. Akkor teljesen vízbe van. Nem baj, hogy hazahúzza. Hát haza. Ez már nagy jutás. Kulcs víz alatt van. Víz alatt van a kulcs. Ne, hallod? A telefonot kicsit a vízbe húzva. Janko! Integes Janko! Valaki üljön rá motorrászni, azt engedj be, addig betonot. Jó. Onnan meg kell hajítani ma. Nem tudok mászni, már egy tonnyi víz van. Gyere már ide fel a tetejére, ne pampáskodj már. Janko, háttal es bele! Üresbe vedd ki a kocsit. Hogy? 50 is víz van. Víz alatt volt már. Itt is úgy van. Verebek vagytok. Te meg egy hős. Hogy kiugrottam? Hogy lehetne bejönni egy vízbe, bazd meg. Nem is az a baj, olyan szarszag van ennek a kocsi, mi van? Legalább ki van, azt mondja Janko, jövünk kifele, belülről már jó volna kiveretni azt, hogy na most ki van, ne félj. Nem is az a baj, hogy meg kellett volna kocsit. Elhúzzad be a lazát. Feljebb, még feljebb a lábadot oda, oda húzzad. Azt nézed, hogy a csörlő ne legyen vízbe. Jó, hogy fogod be a maszkot? Hát azt bedobjuk. Hova? Lehúzzuk, azt bedobjuk, hát nem tudsz másképp. A csörlő víz alatt vagy. Menjél oda, ne! Oda! Oda? Oda, Gabi, mert ott magas a fal. Féloldalasan a tedd rá a bokorra. Onnan lehet. Jó, de a csörlőt nem tehetek vissza, mert ilyen áram lesz, majd lezárnak. Jó van, de vissza kinéz a kocsiba! Gyere, majd utána kinéz a kocsiba, csak ide rákap. Ne! Jó! Jó! Húzzad a lazát le! Ventilátor van víz alatt. Nincs ott egy hosszú karó? Hosszú karó! Benyugtanád a csörlőre. Még az